Megkezdődött a nyári turisztikai szezon. Szlovákiába továbbra is a legtöbb turista Csehországból, Lengyelországból, Németországból, illetve Magyarországról érkezik. Egyre többen kíváncsiak a kelet-szlovákiai látnivalókra. Nem csoda, hisz ez a vidék ugyancsak bővelkedik természeti kincsekben, történelmi nevezetességekben. A természet szerelmesei számára Kassától nyugatra, a szlovák paradicsom és a szlovák karszt nemzeti park sok más egyéb mellett adrenalin túrákat is kínál, de barlangokban is bővelkedik a vidék. A gombaszögi cseppkőbarlang több társával 1995-ben került fel az UNESCO világörökség listájára. A mennyezetről lefelé függő szalma cseppköveiről híres. A hófehér alig 2-3 mm-es üvegszerű cseppkövek különlegességnek számítanak, némelyik hossza ugyanis eléri a 3 métert. Elérkeztünk a Hiroshima termébe, és ez a terem erről a cseppkőről kapta a nevét, ami a barlangászoknak a hiroshimai robbanást evokálta. A gombaszögi barlangtól egy karnyújtásnyira található a Betléri Andrássy kastély. A látogatók száma itt is rekordokat dönt. 2014 óta 47 ezerről 97 ezerre nőtt a múzeum látogatóinak a száma. Az eredetileg gótikus kastélyt 1880 környékén akkori tulajdonosa Andrássy Manó építette át, vadászkastély jellegét azóta is őrzi. Komoly gyűjtő, utazó volt, és ezek a gyűjtemények itt ki vannak állítva, tehát ez is egy olyan különlegesség az ide látogató vendég számára, és egy nagy vonzó ereje van természetesen a történelmi könyvtárnak, amely a kastély második emeletén van, és 15 ezer kötetet tartalmaz. Van közöttük ősnyomtatvány is. A kastélyt a 18. század végén a kor elvárásainak megfelelően kastélyparkkal vették körül. Az angol kert ma 57 hektáron terül el. Betlérből Kassa felé haladva étel és bor különlegességeket kínál a tornai borút. Családi hobbiborászok borait lehet itt megkóstolni, olyan egyedi, kémiailag minimálisan kezelt borokat, amelyek nem kaphatók a szupermarketekben, mondja az idegenforgalmi szakember. A kassai régióban 2017-ben az ott töltött éjszakák száma alapján 5%-kal nőtt a látogatók száma. Ez körülbelül 76 ezer éjszakát jelent.